Mexikó. Még gyerekkoromban láttam egy filmet Cancúnról, és azóta mindig is bennem volt, hogy egyszer el kell jutnom Mexikóba. És most, jó pár évvel később végre eljutottam oda, hogy összeraktam a tökéletes 2 hetes utazást a Yucatánra, amiből majd a lehető legtöbbet ki tudom hozni. Úgyhogy tartsatok velem, és megmutatom nektek is, hogy miért is lett Mexikó az egyik kedvenc helyem a világon. Tehát az utazásunkat Cancúnban kezdtük, közvetlenül a Maya Riviera szívében. És felmerülhet bennetek a kérdés, hogy de Mexikó nem veszélyes? És hát, ha nem kóborolsz éjszaka sötét sikátorokban, vagy nem próbálsz drogbárokkal bandázni, akkor ezen a környéken elég valószínűtlen, hogy gondod lenne. Ugyanis eléggé figyelnek a turistákra. Na szóval, Cancún elsőre lehet, hogy csak egy tengerparti nagyvárosnak tűnik a rengeteg hotel és all-inclusive szálloda komplexumai miatt, de ha adsz neki egy esélyt, könnyen meglephet. Be kell valljam őszintén, én még egész életemben nem láttam ilyen türkiszkék vizet. Ami egyébként a karibi térség mészkótalajának köszönheti ezt a lélegzetelállító színét, ugyanis a fény úgy verődik vissza a sekély, fehér homokos ajzatról, hogy az óceán szinte világít. Amúgy egészen az 1970-es évekig Cancún csak egy aprócska halászfalu volt. Aztán a mexikói kormány úgy döntött, hogy nekik is kell egy igazi trópusi üdülőhely. És így vált mindössze pár évtized alatt a világ egyik legismertebb tengerparti városává. Cancún maja nyelven azt jelenti, hogy kígyófészek, és ez nem véletlen, hiszen a kígyó a majáknál a természet és az istenek erejét jelképezte. Elég csak Kukulkánra gondolni, a híres tollas kígyó istenre. Szóval Cancún sokkal több, mint egy szimpla turista paradicsom. Ha eddig tetszett a videó, egy like és egy feliratkozás rengeteget jelentene. Cancún után pedig egy teljesen más világ várt ránk, ami nem más, mint Valladolid városa. Egy spanyol gyarmati város, amit még 1543-ban alapítottak, így ez az egyik legrégebbi település itt a Yucatánon. Teleszínes házakkal, és itt található a gyönyörű San Servasio katedrális is. De őszintén szólva, mi nem ezért jöttünk ide, hanem azért, mert innen nem messze található Chichén Itzá, ami a világ 7 új csodájának egyike. És hát Kukulkán piramisa nem csak lenyűgöző látvány, de egy igazi mérnöki csoda is. Ugyanis a maják úgy tervezték meg, hogy a piramis egy naptárként is funkcionál. 365 lépcsőfokból áll, tehát oldalanként 91 plusz 1 a tetején. Mindezek mellett olyan pontosan van tájolva, hogy évente 2-szer a napi egyenlőségeken a lemenő napfénye egy kígyó árnyékát veti a lépcsőkre, ami pedig Kukulkán eljövetelét jelképezi. És ez még nem minden, van még egy érdekessége a helynek. Ha a piramis előtt tapsolsz, a vízhang úgy verődik vissza, mintha egy kecálmadár csicsergését hallanád. És ez sem a véletlen műve, hiszen erre a madárra a maják szentként tekintettek. A Yucatán-félsziget még a cenotékről is híres, vagyis a természetes víznyelőiről. Úgyhogy meg is néztük itt a környéken az egyik legszebbet, a Cenote Samal. Innen pedig egyenesen Playa del Carmen felé vettük az irányt, ahova pedig az adóbusz társasággal jutottunk el, ami egy olcsó, kényelmes és megbízható opció. De az autóbérlés sem veszélyes. Playa del Carmen is egy egyszerű halászfalu volt régen, most pedig már egy laza, mégis vibráló trópusi város, aminek a szívében egy különleges szobor áll, a Portal Maya, amin egy pár fonódik össze, akik a természet elemeiből emelkednek ki. 2012-ben avatták fel a Maya naptár új ciklusának tiszteletére. A tengerpart természetesen itt is csodálatos, és szerintem sokkal kevésbé városias, mint mondjuk Cancún. Itt sokkal több a pálmafa is, amitől természetközelibbnek érződik. De nem egy nyugodt és eldugott trópusi paradicsom, hanem inkább egy kellemes átmenet a pezsgés és a lazulás között. Na de beszéljünk egy picit a gasztronómiáról is, hiszen a mexikói konyha pont olyan, mint maga az ország. Színes, izgalmas és pikáns. És szinte minden sarkon találsz valami finomságot. Például egy jó churroszt egy hosszú nap után, vagy az abszolút kedvencem egy jó nachos, ami egy fokkal jobb, mint az acskós változat. Na most már indulhatunk tovább Tulum felé. Bevallom őszintén, talán ez volt az a hely, amit a legjobban vártam, hiszen annyi csodás dolgot láttam róla az interneten, hogy szinte biztos voltam benne, hogy ez lesz a kedvencem. Aztán megérkeztünk, és hát az első benyomás nem volt éppen lehengerlő. Túl zsúfolt, túlárazott, és még a tengerpart sem tűnt annyira gyönyörűnek, mint ahogy azt elképzeltem. Kicsit azt éreztem, hogy túl van hype-olva a hely. Elég sok időt terveztünk itt tölteni, de inkább úgy döntöttem, hogy hamarabb tovább állunk,
és átszervezzük az utazásunkat. Aztán eljött a másnap, és hát valami megváltozott. A reggelünket egy snorkelezéssel indítottuk, és azt kell, hogy mondjam, a víz alatti világ teljesen elvarázsolt minket. A tenger egy egészen új arcát mutatta meg, ezek után pedig még felfedeztük a part mentén húzódó, ikonikus majaromokat is, ami egyszerűen lélegzetelállító volt. Tulum egyébként az egyetlen olyan ma ismert majaváros, amit közvetlenül a Karib-tenger partjára építettek. Ez a hely egykor fontos szerepet töltött be a maja birodalomban. Jelentős kereskedelmi központként több irányból is védelmet kapott. Egyik oldalról a tenger, másik oldalról pedig masszív falak óvták. Szóval a nap végére rájöttem, hogy túlságosan elhamarkodottan ítélkeztem. Igaz, hogy túl zsúfolt a hely, de legalább már értem, hogy miért, hiszen Tulum tényleg gyönyörű. Innen pedig még átmentünk Isla Mujeresre, avagy a Nők szigetére, aminek már a neve is különleges, de a hangulata még ennél is varázslatosabb. Ez a kis karibi sziget Cancún közvetlen közelében fekszik, de mintha egy teljesen más világ lenne. A Playa Norte partján állva tényleg olyan érzésem volt, mintha egy képeslapba csöppentem volna. Türkiszkék tenger, vakítóan fehér homok, és az a nyugalom, amit nehéz szavakba önteni. A sziget másik oldalán pedig a Punta Sur található, ami Mexikó legkeletibb pontja. Itt kel fel a nap az egész országban a leghamarabb. De ez nem csak egy földrajzi különlegesség, spirituális jelentősége is van. Ugyanis itt áll az ősi romja Ixchel, a maja holdistennő templomának. A legendák szerint a nők egykoron ide zarándokoltak, hogy áldást kérjenek, és sokan hiszik, hogy Ixchel szelleme még ma is ott él Punta Sur sziklái között. A helyiek úgy tartják, hogy ha napfelkeltekor a tenger felé fordulva a templom romjait megérintve jó szándékkal kívánsz valamit, az valóra válik. És hogyha ez nem lenne elég, a sziget partjainál még található egy víz alatti szoborpark is, ami egyébként egy mesterséges korallzátonyként is funkcionál. És ezzel véget is ért a mexikói kalandunk, de ez az út számomra egy olyan élmény volt, ami örökre velem fog maradni. A naplementék, a tengerpartok hihetetlen színei, az ízek, az emberek, a történelem, mindezek összessége az, ami miatt Mexikó nem csak egy úti cél, hanem egy életérzés. És ezért imádom Mexikót igazán. Ha tetszett a videóm, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, és írjátok meg kommentben, hogy ti hova mennétek el a legszívesebben Mexikóban. Vagy, ha már jártatok itt, akkor nektek mi volt a kedvencetek. Köszönöm, hogy velem tartottatok, hamarosan találkozunk. Sziasztok! Sabes lo que